A csupakabra, a Loch Nessi szörny, a Yeti vagy egyéb mítikusnak mondható lények már évtizedek óta foglalkoztatják az önjelölt szörnyvadászokat, annak ellenére, hogy a hivatásos, agymosó mainstream média rendszeresen próbálja nevetség tárgyává tenni a témát és az iránt érdeklődő embereket. Az említett lények mellett azonban időről időre felbukkannak újabb, eleddig ismeretlen teremtmények is, amelyekről általában fotók és olykor még videófelvétel is készül. Mielőtt azonban beleásnánk magunkat a témába, arra kérlek, hogy ha tetszett a videó, amit látsz, iratkozz fel a csatornámra, ha még nem tetted volna meg, így nem maradsz le a soron következő videókról sem, nekem pedig ezzel a pár kattintással sokat segítesz. Köszi! Nos, talán a legújabb ilyen ismeretlen lény a Ningen, amely egy óriási subantarktiszi humanoid víziteremtmény, amely eredetileg egy japán 2Channel nevű fórumról ered, és azóta is a japán folklór részét képezi. A fórumon tett bejegyzés szerint először egy bálnakutató hajó tagjai látták a 60-as években a lényt, mert szemtanúi voltak annak, ahogy a Ningen felbukkan hajójuk közelében Antarktisz partjai mellett. Hófehér színe valószínűleg az antarktiszi környezetnek köszönhető. Egyébként a Ningen japánul emberit vagy embert, mint fajt jelent, amelyet talán annak köszönhet, hogy anatómiailag mutat némi hasonlóságot az emberhez, illetve szó szerint arca van, bár ebből csak a szemei és a szája látszanak. Megjelenése az ábrázolások alapján szerintem meglehetősen mókásnak tűnik, sokkal inkább gondolnám valamelyik japán mese egyik szereplőjének, semmint valós szörnyetegnek. Néhány történetben azt állítják, hogy rendkívül hosszú, akár 20-30 méteres végtagokkal, többek között lábakkal rendelkezik, mások pedig azt állítják, hogy nincsenek karjai, helyettük uszonyai és vagy nagy, sellőszerű farka van. A téma akkor kezdett igazán népszerűvé válni, amikor egyes szemtanúk a való életben is látni vélték a Ningent. Az egyik beszámoló szerint egy hajó utasai és személyzete tengeralattjárónak nézték a lényt, ám amikor a hajó közelebb ért hozzá, már kivehető volt, hogy valami másról van szó. Mielőtt azonban jobban megfigyelhették volna, a lény gyorsan eltűnt a víz alatt. Egy 2006-ban közzétett videó szerint, amelyen egyesek szerint maga a lény látható, a farokrész inkább tűnik a bálnáéhoz hasonlatosnak, semmint sellőszerűnek. A japán Mu magazin 2007 novemberében egy teljes cikket közölt le az antarktiszi emberekről, és egy Google Earth képet is leközölt, amely szerintük a Ningent ábrázolja Namíbia partjainál, Afrika déli részén az óceánban. Hát ez mondjuk azért elég messze van az Antarktisztól, de mindegy. E videóról egyébként 2016-ban a Mirror magazin is beszámolt. A magazin szerint egy rejtélyes, Antarktisz jeges vizeiben élő emberszerű szörny van a felvételen. Ahogy a videó elején is említettem, a lényről sok fotó és ábrázolás készült, némelyik közülük akár még hihető is lehetne, ha nem tudnánk, hogy a történet eredetileg honnan is származik. Többen feltették a kérdést, hogy ha valóban olyan sokszor látták hajók utasai a teremtményt, akkor miért nem készült a jelenleginél sokkal több felvétel róla, főleg egy olyan korban, amikor szinte már mindenkinél ott van a kamerás mobiltelefonja. A lényben hívők szerint igen, ilyenek is vannak, ennek az az oka, hogy a legtöbb észlelés éjszaka történik, ekkor pedig rendkívül nehéz használható képet készíteni. Mások azt mondják, hogy bizonyos kormányok részletes nyilvántartást vezetnek az észlelésekről, de jó szokásukhoz híven minden információt visszatartanak a nyilvánosság elől, az újabb szemtanúkat pedig hát az egészségük megóvása érdekében hallgatásra bíztatják. Nos, az tény, hogy az Antarktisz nagy része még felfedezésre vár, hiszen vannak olyan területek, ahol még soha nem járt ember. Ha ebből indulunk ki, valóban elképzelhető, hogy élnek ott máig felfedezetlen vagy az átlagember előtt eltitkolt fajok, ahogy ugyebár sok-sok mindent eltitkolnak a fagyos földrésszel kapcsolatban a benfentesek, valahogy én személy szerint mégis úgy gondolom, hogy a lényről tett jelentések nem többek legendánál, hiszen a fórum bejegyzés előtti időkből nincsenek információk a rejtélyes lényről. Éppen ezért egyáltalán nem említhetők egy lapon például a Yetivel, amelynek eredete már több száz évvel ezelőtt is említve lett régi iratokban és terjedt szájhagyomány útján.
Nos, ez a videó most ennyi volt, kérlek írd le a látottakkal, hallottakkal kapcsolatos véleményedet a komment szekcióba, nézz vissza a korábbi videóimat is, mert biztos, hogy találsz még érdekes tartalmat köztük. Ha tetszett a videó, egy lájkkal támogasd, hogy minél több emberhez eljusson. Köszi a figyelmet, sziasztok!